Már tél volt, amikor megérkezett a CarPuride V702 Pro motoros kijelzőm, így aztán élesben nem volt alkalmam kipróbálni még, de most már itt a tavasz, úgyhogy előtoltam a motort a garázsból. Azon kívül, hogy tettünk egy kis bemelegítő motorozást, az egyik célja volt az is, hogy kipróbáljam végre a CarPuride-ot. Természetesen a motorozás előtt volt még egy kis tennivaló a motorra, guminyomás ellenőrzés, olajszint ellenőrzés, és persze abban sem voltam biztos, hogy a Harley Davidsonról nem fog lerázódni a CarPuride kijelző, mert az erőkarhoz képest szerintem egy kicsit nagy a képernyő, de többféle konzollal lehet megvásárolni, úgyhogy most ezt kipróbáljuk, aztán meglátjuk, hogy működik. De mi is az a CarPuride? A CarPuride egy olyan érintőképernyős kijelző, amire a telefonodról, legyen az akár Android vagy iOS rendszerű, ki tudod vetíteni a telefonod képernyőjét erre a képernyőre, aminek az az előnye, hogy nem a telefonodat kell a kormányra rögzíteni, és így nem az fog rázkodni. Ugye sokan mondják, hogy tönkreteszi a telefonnak az érzékelőit, hanem van egy kijelződ a motoron, ami jóval nagyobb is egyébként, mint a telefon, tehát jobban látszik. A fényereje az olyan, hogy napfényben is látod a kijelzőt, és nem csak a navigációt tudod használni, hanem akár zenét hallgatni, akár hívásokat fogadni, és igazából minden applikáció megtalálható rajta, ami a telefonodon is. Én decemberben már felszereltem a motorra a konzolját, úgyhogy most a felszereléssel nem bajlódunk, hanem miután felkészítettem a motoromat, összecsatlakoztatjuk a telefonnal, és már indulunk is. És meglátjuk, hogy muzsikál menet közben a CarPuride V702 Pro. Ez most itt túl egyszerű volt, össze van kapcsolódva. Térképen választom ki. Nem. És akkor most elindította.
Na, visszaérkeztünk a motorozásból, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon jó kis kütyű ez a CarPuride, a férjem már természetesen lecsapna rá legszívesebben, úgyhogy majd kölcsönadom neki is, amikor túrázni megy, mert már ki is találta, hogy hova fogja felszerelni. Nekem ugye a kormányon már alig-alig van hely, de egyébként a gyártó azt mondta, hogy ha megmutatom, hogy milyen felszerelési helyek vannak a motoromon, akkor készítenek olyan konzolt. Hát a Street Glide az kimondottan kihívás ebből a szempontból, mert ugye a nagy burkolat miatt nincsen semmilyen olyan hely, ahova fel lehetne rögzíteni. De meglátjuk, mit találnak ki. Egyébként nagyon könnyen csatlakozott a telefonhoz. Eleinte az problémát okozott, hogy úgy próbáltam elindítani a CarPuride-ot, hogy nem volt gyújtáson a motor, be volt dugva a szivargyújtóba, viszont nem volt gyújtáson a motor, és így nem indult el. Úgyhogy először egy kicsit ezzel küzdöttem, de nyilván az ember, amikor rájön, hogy mi hogy működik, akkor már sokkal könnyebben fog menni a csatlakoztatás. Tehát miután elindul a műszer, utána tényleg pár perc csak a csatlakoztatás, Wi-Fi-n csatlakozik a telefonhoz, és azonnal kivetíti a telefonnak a képernyőjét. Menet közben pedig valóban nagyon jó a fényereje, teljesen jól látható minden adat rajta. A hangvezérlést azt nem próbáltam ki, mert nem csatlakoztattam hozzá mikrofont, illetve fülhallgatót, így aztán kézzel lehet irányítani, de arra meg nem volt szükség menet közben, hiszen induláskor beállítottam az útvonalat, és utána mutatta, hogy merre megyünk. Sajnos a felvételeken a kamerám elhelyezése miatt nem látszik a CarPuride, de ott volt, higgyétek el. Sajnos ugye a Hardin ez is egy probléma, hogy mivel a kormányom már tele van mindenféle kütyüvel, például a CarPuride-dal, ezért a kamerát már nem tudtam oda rögzíteni, hogy közelről vegye a műszert. Az első út után teljesen meg vagyok vele elégedve. Tényleg hihetetlen, hogy tudom úgy használni a telefonomat, hogy ez a zsebemben van, és nem a kormányon rázkódik. Ha úgy gondolod, hogy neked is hasznos lehet egy ilyen kijelző, akkor most a Csamnana kuponkóddal 30% kedvezménnyel tudod megvásárolni, és természetesen nem csak ez az egy fajta van, hanem motoros kijelzőkből is van többféle konzollal is megvásárolható, illetve személyautóba is tudsz vásárolni CarPuride-ot, és azokra is érvényes ugyanez a kuponkód. A linket beteszem alulra, hogy könnyebb legyen megtalálni. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkold, ha bármi kérdésed van a CarPuride-dal kapcsolatban, akkor írd meg hozzászólásban, és kövess be hasonló motoros tartalmakért. Sziasztok!